Azok a lámpatestek, amik okosak, azok, hogyha feszültség alá helyezzük, akkor elkezdenek villogni. Bedugom a sínt a hajtóba, és látszik, hogy ez a 3 lámpa okos lámpa, és hogyha villog, akkor nincs még felprogramozva. És a telefonnal beléptem ebbe a Maytoni appba, hozzáadok egy eszközt, és érzékeli is, hogy van 2 ilyen csík alakú, meg egy spot, és hozzá kell adni, most egy kicsit tölt. Közben elmondom, hogy a tápegységet, hogyha kibeveszünk sokszor, nem jó, hogyha innen tépjük föl, mert gagyi a csavarozás alól, hanem hogyha be tudsz nyúlni és az alsó részét emelni, akkor nem fog kiesni semmiképp. Szét tud esni a tápegység. Oké, hozzá van adva ez a 3, itt gondolom el lehet őket nevezni. Kész. Most akár lehet telefonról is kibekapcsolni, de távirányítóval szeretnénk, és az ugye nem szerepelt itt. És azt hiszem, én úgy tudtam előidézni, hogy folyamatosan villogjon ez a LED, hogy ezt a 2-t nyomtam hosszan. Hát... igen, most villog. Megint rámegyek, hogy új eszköz. És megjelent a távirányító is. Ezt is hozzáadom. És még elmondom még itt, hogy most a telefon és a lámpatestek között a kommunikáció Bluetooth-on keresztül megy. De hogyha kimegyünk az udvarra, akkor már nem lesz jó. És ezért jó, hogyha van wifi a házban, mert wifi-n keresztül, azt sajnos nem tudom most megmutatni, de szerintem ezek wifi-n keresztül tudnak jobban kommunikálni. Most megvan minden eszköz. Most a távirányítónak a 1-es, 2-es, 3-as, 4-es csoportja, az itt úgy van, hogy ABCD. Azokat itt kell összepárosítani. Most ezt a 2 csíkot hozzárakom a 1-eshez, és a 2-es csoporthoz pedig a spotlámpát. Hiba. Hát, mindig be kell vésnünk, úgyhogy annyira ne csiszolj. Mindegy, nem zavar. Jó, hogy innen megvésted arra. Ez valamiért nem megy. Újra. Ja, de mindegy, ez a része nagyjából egyértelmű. Na, csak most azt mondjuk itt nézni kéne javítani, mert most valamiért nem tudom. Szerintem most oké. Akkor megmutatom, hogy telefonról is lehet kibekapcsolni. Most kikapcsolom mindent, szép lassan kapcsolnak ki. Visszakapcsolom. És akkor a távirányító, hogy sikerült programozni, meg kell nyomni azt a csoportot, amit akarunk. 1-es csoport, az a 2 csík, és kikapcsolom. És akkor azok ki is kapcsolnak. Elég lassan. 2-es csoportot megnyomom, kikapcsolom azt is. Akkor most visszakapcsolom a 1-est, és ez a felső nyíl, az a Kelvin K betű plusz. Akkor az hidegebb lesz, hogyha ezt nyomom. Hogyha mínusz, akkor melegebb szín lesz. És a bal meg jobb, az erősség. Kb. Ennyi. Hogyha van egy hibás készülék, akkor a telefonon ki kell kapcsolni, ki kell törölni a készüléket, és akkor ebből visszalép programozási módra a lámpa. Kösz.